Sziasztok, szeretettel köszöntök mindenkit a legújabb utazófilmemben, ami Maldív szigetekről fog készülni. Nagyon izgulok, ugyanis még nem csak az, hogy sohasem jártam még Maldív szigeteken, hanem a világ egyik legérdekesebb és legkülönlegesebb paradicsomai közé tartozik, ezért is izgulok ennyire. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Amiatt is, hogy muszlim ország és rengeteg törvény van emiatt. Például minden más vallás gyakorlása büntetve van. Tehát, hogyha én nagyon vallásos lennék és szeretnék imádkozni mondjuk az utcán, vagy egy keresztény keresztet hordanék magammal, vagy bármit, akkor emiatt a rendőrök lekapcsolhatnának simán. Emellett pedig más muszlim törvények is vannak, amikről majd be fogok majd számolni nektek, hogyha megérkeztünk. Nem tudom, hogy fújják be a levegőt, de ilyet még nem láttam. Ennyire füstöljön, gőzöljön, nem füst igazából, hanem gőz. Ez a Bangkok-Malé járaton, Air Asia. Ez itt Malé városa, most fogunk landolni. Ez Hulhumalé szigete, ahol van a repülőtér, és Malé a főváros, ahol majd át kell menni hajóval. Ilyen 5 perces hajóút. Ez a hatalmas híd arra van. A hatalmas hidat azért építették, hogy taxival is át lehessen, autóval is át lehessen menni egyik szigetről a másikra. Hát megérkeztem a Maldív szigetekre, nem tudom mennyire hallatszik, most éppen a kompon ülök, ami átvisz Hulhumalé szigetéről Maléba, a fővárosba. Az első kulturális sok már is megérintett, ugyanis a csomagomat lefoglalták, mivel vettem több karácsonyi ajándékot is a családomnak, meg a haveroknak, rokonoknak. Volt köztük pár hindu szobor is, buddha szobor, és ugye említettem, most nem fogom kimondani hangosan a nevét, hogy milyen vallású és milyen diktatórikus az ország, úgyhogy igen, ezeket elkonfiszkálták tőlem, viszont mikor elhagyom az országot, akkor visszavehetem, hogy annyira nem vészes a dolog. Viszont szinte remegtem, mert ilyen még nem történt sose velem, hogy a csomagomat így ilyen szinten lecsekkolják, és az egész bőröndömet ki kellett pakoljam, ami tele volt mindenféle dologgal, már 20 kg összegyűlt, amióta utazok 2 hete. Persze ez mind tele van szuvenírekkel, amit otthon a saját lakásom dekorációjának szerettem volna használni, tehát díszíteni ilyen utazási dolgokkal, meg amiket ugye mondtam, ajándékként hoztam, úgyhogy mind az egészet kipakoltam. Igen, ez furcsa volt. Aztán viszont volt egy pozitív kulturális sok is. Az interneten azt írta, hogy ez a komp $2 kerül, és oda mentem a kasszához, ahol a nőnek odaadtam a $2-ost, aztán kérdezte, hogy mennyit kérsz, 5-öt? Mondtam, hogy nem, csak egyet, és akkor ide adott nekem egyet, nézett rám, és akkor visszaadta a $2 is, úgyhogy ingyen utazok most a kompon. Nagyon kedves volt. Aztán utána néztem, a jegyen azt írja, hogy 10 Maldív rúfiába került a jegy, de pontosan $64 és mondom, nem akart visszaadni, nem akart úgymond idézően szarakodni a valutával. Habár azt olvastam, hogy mindenütt elfogadják a dollárt itt a Maldív szigeteken, úgy látszik, hogy ő inkább visszaadta nekem a pénzt, hogy nagyon kedves volt, ez legalább volt egy pozitív is a negatív hatás után. Hát most már Maléban vagyok.
Maldív-szigetek fővárosában. Itt is rengeteg a motoros, eléggé indiai érzése van, érzést kelt, feeling, divatos szóval élve. Csak egy éjszakát fogok itt tölteni, utána megyek egy szigetre. Itt igazából sok látnivaló nincs, és a legtöbb turista ki is hagyja, de engem nagyon érdekelt, hogy milyen a helyi élet, és mi történik itt a fővárosban. A magyar konzulátus oldal második szintű fokozottságot igénylő kategóriában van sorolva, és rengeteg tömeges összecsapás történt itt a fővárosban nemrég. Politikai tüntetések voltak, ezeket el kell kerülni. Emiatt nem láttam úgy, hogy mindenképp törölnöm kellene az utazási tervemet Maléba. Ugyanis, hogyha látok egy gyülekező tömeget, akkor 2 utcával arrébb megyek és kész. Szerintem ez megoldható. Egyébként azt mondják, hogy sok a tolvajlás és rablás, úgyhogy este nem érdemes mászkálni. Hát ezt is majd megpróbálom kibírni, hogy este nem mászkáljak. Most hát van pár látványosság, amit meg fogok nézni, igazából ilyen kisebb látványosság, helyi dolgok, ami mindenképp érdekel. Egyébként a vámhivatalnál, ahol lefoglalták a kicsi Buddha szobraimat, amiket nem engedtek be szuvenírként, rengeteg alkoholos üveg volt, és rengeteg turista vitt be alkoholt is. Nos, hát ezt viszont tudtam, hogy semmilyen mennyiségű alkoholt nem lehet bejönni. Láttam ilyen kicsi 3 decis sört, tehát még azt sem engedték be, így abszolút zéró tolerancia, és ugyanúgy nem lehet vásárolni sem az egész fővárosban alkoholt. Egyedül a resort szigeteken, vagyis azokon a szigeteken, ahol csak turisták élnek és helyiek nem laknak, csak is ott lehet alkoholt vásárolni. Tehát tényleg nagyon komolyan vesznek ezeket a vallási előírásokat és szokásokat itt a Maldív-szigeteken, ami, ahogy mondtam, muszlim ország. Hát akkor nézzünk meg pár érdekes dolgot. Hát az első pont, ami belebukkantam, ez a november 3-a emlékmű. 1988. november 3-án a sri lankai tamil tigrisek megtámadták Maldív-szigeteket, és a támadás nem volt sikeres, visszaverték a helyiek a betolakodókat. És ez különleges szimbolikája van ennek az emlékműnek. A zöld azt jelenti, hogy sikerült visszaverni a támadást, tehát győztek. A piros azt jelenti, hogy mennyi vért hullajtottak ez alatt, és a kör pedig azt jelenti, hogy körbevették a szigetet, Malét, és úgy támadtak, és mégis sikerült visszaverni. أشهد أن
Ez volt a müezzin éneke Maléban. Ez itt pedig a Nemzeti tér. Rengeteg galamb. Szóval itt még nem láttam egy helyen soha. Egyébként 1 órás késéssel szálltunk le, ugyanis volt egy hatalmas vihar Malé fölött. Nem adtak a pilótának leszállási engedélyt, amíg a vihar el nem vonult. Azért gondolkoztam, hogy vajon meddig tart ki a kerozin, meddig bírunk körözni. Az teljesen érződött, hogy csak körözünk a főváros fölött, már mindenki tűkön ült. Ami is 4,5 órás repülőút volt Bangkokból Maléba, és akkor még plusz ez az 1 óra, úgyhogy nem volt egy egyszerű utazás, mivel rengeteg turbulencia is volt. Wow! Ezek a galambok valami miatt imádják ezt a teret. A kínai kislány volt, aki megkergette őket. A vízum az ingyenes a Maldív-szigetekbe, viszont kb. A 4 órás interjún mentem át, amíg megkaptam a vízumot. Szerencsére erre készültem, ugyanis a magyar konzulátus oldalán fel van tüntetve, hogy milyen papírokat kell felmutatni az ingyenes vízumhoz. És konkrétan ki volt nekem nyomtatva az összes szállás, visszaigazolás, az, hogy mivel fogok elrepülni innen. Csak akkor engednek be az országba, hogyha fel tudod mutatni, hogy mivel mész tovább. Ami egy olyan repülőjegy kell legyen, ami 30 napon belül van. Tehát maximum 30 napot lehet itt tölteni. Most hát Malé mellett a tenger nem annyira szép, de már itt is úgy veszem észre, hogy sokkal kékebb, más színe van a víznek, mint máshol. Úgy gyönyörű volt a repülőről fentről nézni, ahogy megérkezünk. Ott rá lehetett látni pár gyönyörű, egzotikus és jellegzetes Maldív szigetre, úgyhogy az is szép látvány volt. Hát én annyira nem bánom, hogy nem hagytam ki Malét, legalábbis egyenlőre. Tényleg szép színe van a tengernek, még itt is. Maldív-szigetek az Indiai óceánon fekszik. Ott még sosem jártam, ez az első alkalom. Szultán parkja. Hát mire beértem volna, leszorítottak, hogy fizessek $5 belépőt. Aztán egyből nem hittem el nekik, de megnéztem a kiírást, 75 Maldív rúfia, ami tényleg kb. $5, úgyhogy nem vertek át vele. De egyelőre nem tudom, hogy miért érte meg ezt meg nekem, de az a lényeg, hogy itt vagyok bent a Szultán parkjába. Az azt nem is igazi fa, hanem csak egy művészeti alkotás. Közben az Allah Akbart azt még nyomják. Végülis a reptéren annyira fráztozták rám, hogy a hotel recepció megkérdeztem, hogy szabad egyáltalán rövid nadrágot hordjak vagy sem.
hosszú nadrágba érkeztem, biztosan biztos, hogy ugye a muszlimban le kell legyen takarva a váll és a térd, férfiaknak is, és az utcán nem láttam abszolút senkit se, aki rövid nadrágba mászkált volna, de azt mondta a recepciós csaj, aki viselte a hijabot, tehát azt a főkötőt, hogy turistának lehet, tehát annyira ezt az egyet nem veszik annyira komolyan. Ahogy mondtam, Mali látványosságai abszolút kihagyhatóak, nem feltétlenül turista csalogatóhely, de érdekelt a helyi élet. Ez a Friday Mosque, vagyis a pénteki mecset. Ide szerintem nekem most rövid nadrágban nem szólt bemennem, de amúgy is már jártam mecsetbe is. Nem annyira látványos. Megint egy érdekes írásmód. És itt van. Rövid nadrágban nem szabad venni. Annyira nincs is kedvem venni. Akkor szembe a mecsettel sokkal érdekesebb épület a miniszteri ház, ahol Maldív-szigetek miniszterelnöke lakik. Hát nagyon érdekes épület. Arról híres még, hogy Erzsébet királynő is meglátogatta itt a Maldív-szigeteki miniszterelnököt, és annak idején még Mahatma Gandhi is járt itt. És ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Úgy volt még egy indok, ami miatt úgy terveztem el, hogy Maliban éjszakázom, és csak azután megyek tovább az egyik szigetre, amit Rashdúnak hívnak. Eredetileg úgy terveztem, hogy Phuketből repülök délután, és olyan este érkezek meg, és akkor már úgyse lesz idő tovább menni a szigetre. Viszont azt a repülőutamat törölte az Air Asia, és így két lehetőségem volt, vagy visszatérítik a pénzt, vagy átrakják egy másik időpontra ugyanazt a repülőutat, ami úgy volt, hogy Phuket, Bangkok és Bangkok Malé. Viszont a másik repülőút hajnal 6-kor indult Phuketből, tehát ma hajnal 3-kor keltem, itteni idő szerint hajnal 1, tehát azért vagyok ennyire nyúzott, de így legalább lesz időm nyugodtan kipihenni magam Maléban, úgy sincs mit csinálni, legalább korán lefekszem, és utána holnap reggel frissen tudok indulni Rashdúba megnézni a szigeteket. Hát a Maldív szigetekből nem fogok sokat látni, ugye több mint 1000 sziget van, és lehetetlen bejárni az egészet, kivéve, hogyha milliómos az ember. Egyébként mielőtt még azt hinnétek, hogy milliómos vagyok és csak így nyaralgatok a Maldív szigeteken, most is egy ilyen, hát azt hiszem az egyik videóban rosszul fordítottam le, hogy büdzsé utazó, hát ez az angolból a budget traveler, ami egy kifejezés arra, hogy az olcsó utazási eszközöket szokta választani. Tehát Maldív szigetekre igazából két lehetőség van, vagy resort szigetre mész, ahol csak turisták vannak. Ezekből vannak nagyon all-inclusive, gyönyörű szigetek, tehát tényleg az a paradicsom, mesés víz és tiszta luxus. Most hát ezek a szállodák 500 € per éjszaka,
és 2000 euró per éjszaka között mozognak. Tehát lehetetlen egy olyan utazónak, mint én, ilyesmibe belemászni, mert egy éjszakából kijön egy útszinte, amíg attól függ, hogy hova. Amit mondani akartam, az olcsó megoldás az az, hogy vannak olyan szigetek is, ahol a helyiek, az őslakosok élnek, és ezeken a szigeteken is vannak már úgynevezett ilyen guest house-ok, amit magyarul nyaralónak lehetne nevezni, ugyanis nem is hotel, hanem csak valamilyen szállás. Az a lényeg, hogy kapsz egy szobát, és onnan szerveznek hajótúrákat, ahol ugyanúgy meg tudsz nézni gyönyörű tengerpartokat, gyönyörű Maldív vizeket, egzotikus partokat. Tehát a lényeg az, hogy meg lehet nézni, így is. Viszont aztán be kell fizetni ezekre a hajótúrákra, de így is nyilván olcsóban jössz ki, mert itt egy éjszaka valami $50 körül mozgott, amit nyilván ki lehet spórolni, tehát nem annyira vészes. Úgyhogy így sikerült ezt nekem most megszervezni. Még ami érdekes, hogy ezekre az all-inclusive tengerpartokra nem is lehet olcsón eljutni, ugyanis be kell fizetni legtöbbször ilyen hidroplánokat, ami olyan repülő, ugye, ami kétéltű a járgány, megy vízen is tud landolni, vízen is tud felszállni, úgyhogy nagyon vagány lehet egy olyan repülőutat kipróbálni, viszont $500-600 kezdődnek ezek is, úgyhogy tényleg abszolút ilyen filmsztároknak való, vagy futballsztároknak. Rengeteg futballsztárt láttam Maldív-szigeteken check-inelni vagy posztolni, például Frank Riberyt vagy Szalai Ádámot. Hát igen, ők megengedhetik maguknak. És nekem megfelel a helyi szigeten való elhelyezkedés is. Most ennek az egyetlen, mekkora nagy állat volt hátam mögött. És ennek az egyetlen hátulütője az az, hogy be kell tartani a helyi törvényeket, tehát ott is ugyanúgy muszlim az egész, és nem lehet sehol sem meginni egy sört például, ugyanúgy. Ami rosszabb pedig, nem lehet az összes tengerpartot úszó ruhában használni, viszont minden ilyen helyi szigetnek van egy úgynevezett bikini beach-je, tehát egy olyan tengerpartja, ahol úgymond nem zavarják a helyieket, nem zavarod a helyieket, és ott le lehet vetkőzni fürdőruhába is. Mindenütt máshol ugyanúgy le lehet menni a tengerpartra, tehát senki sem állít meg, viszont nem lehet levetkőzni. Na, közben itt nézelődök, azért is akadozik, mert csak a nők tudnak egyszerre két dologra figyelni, én nem. És kiértem egy ilyen helyi piacra, ahol elég érdekes figurák mászkálnak. A hátam mögött biztos észrevettétek. Ez is rajta volt a listámon, ide szétnézek, hogy nézhet ki itt egy helyi piac. Itt aztán rengeteg az ismeretlen gyümölcs, meg is kóstoltattak velem pár dolgot, még szárított tonhalat is. Aztán nem akart volna leszállni rólam a srác, hogy vegyek is valamit. Aztán nagyon érdekes kokoa, nem értettem pontosan, nem tudott jól angolul. Valami érdekes csokit vettem, ami, hát megmutatom, hogy néz ki. Így néz ki, mintha egy szivar lenne. Hát ezek ilyen helyi halászhajók. Ez a piac, ahol betévedtem. Habár rengeteg gyümölcs volt, igazából halpiac volt. És emellett van még egy másik piac, amit mindjárt elérek olyan 100 méteren belül. Hát, ahogy látom, szegények ezek ott alszanak a piacon, a hajón.
nem egy gazdag ország egyébként Maldív-szigetek, attól függetlenül, hogy ezek a turisták ölik bele ezeket a hatalmas pénzeket. Azok valamennyire privát kézre mennek, nem a kormánynak. És ezért is például, amikor majd el fogom hagyni az országot, remélem, hogy addig mindent egészségesen sikerül túlélnem. 25 dollárt kell majd fizetnem, mikor kilépek az országból, az útlevél ellenőrzésnél. Mindezt olyan jelleggel, hogy ország és reptérfejlesztési adó csak turistáknak. Hát ez a másik helyi piac itt az út szélén. Rengeteg gyümölcsárus. Teljesen különbözik az ázsiai piacoktól, mert ugye most is Ázsiában vagyok, de inkább a kelet-ázsiaira értettem, azt lettem volna mondani, ugyanis ott mindig vannak ilyen kicsi street foodosok és utcai ételárusok, ami most nem jött volna rosszul, tudtam volna valami kaját is venni. Delfinek. Csak túl messze vagyok tőlük, úgyhogy rá kellett zoomoljak. Nem elég tiszta így a kép. Hát Malé tengerpartja nagyon sziklás, ezért úszásra alkalmatlan, nem szabad sehol sem úszni, ezért a helyiek elkészítettek egy mesterséges strandot a helyiek számára, ami azt jelenti, hogy ez egy muszlim strand. Nem szabad fürdőruhában belemenni a vízbe. Amikor a Google Maps-en rákerestem erre a helyre először, akkor kicsit viccesnek találtam, ahogy láttam a teljesen burkába beöltözött nőket belemászva a vízbe, de hát másképp nem mászhattak bele. És hát ennek a neve a Ras Van Nu Beach. Ennyi az egész. Aki meg akar egy kicsit mártózni, vagy pancsolni, annak jó, de mondom, csak is ruhástól mehetek bele a vízbe. Lehet, hogy sokkoló nekünk, európaiaknak, de ez más kultúra. Ez a cunami emlékmű. Reméljük, ebből nem lesz semmi gond holnap, mikor kell menjek a szigetre. Egyelőre nem túl nyaralós az időjárás. Egyébként meleg van, tehát azzal nincsen probléma, csak elég szeszélyesnek tűnik ez az indiai óceáni időjárás. Ott is elég gyülekeznek a fellegek. Egyébként decemberben már elmúlt az esős évszak, tehát nem kellene tartós esőre és viharokra és ciklonokra számítani, ami egyébként, ha jól emlékszem, áprilistól egészen november végéig tart, vagy valami ilyesmi. Akkor nem ajánlott ide utazni. Habár a Maldív-szigetek is hatalmas területen fekszik, és bizonyos szigetek látogathatóak az év minden szakaszában.
mindig meleg van, az biztos, tehát most is akármennyire rosszul néz ki az ég, és vihar volt, meg zúgott az eső, olyan 32 fok körül van. Jól esett váltani rövidnadrágra, mert már sültem meg az úton. Ahogy a kikötőből elgyalogoltam hotelig, a hotel küldött egy üzenetet, hogy tudnak nekem taxit biztosítani $10, de hát, ahogy mondtam, az ilyesmivel nem szoktam élni. 2 kilométert simán lesétáltam 20 perc alatt, még ebben a rossz forgalomban is, ami itt van Maléban. Azért amit egyelőre el tudok mondani, az az, hogy eléggé komorak az arcok, tehát nem mosolyognak annyira, mint Tajföldön, meg Dél-Kelet-Ázsiában, ami azért annyira nem tetszik, de remélem, hogy a szigeten majd boldogabbak lesznek az emberek. Itt a fővárosban eléggé nagy a tömegnyomor, ahogy észrevettem, nem élnek valami nagy életszínvonalon, ahogy észrevettem. Kíváncsi vagyok, hogy milyen íze lehet. Na hát így néz ki. Nem sikerült egyszerűen kicsomagolni, le kellett hántsam ezt a banánhéjat róla. Igazából tényleg banánlevél. És azt megkérdeztem, hogy édes-e ez a cucc, mert valami desszertet akartam kérni, miután indiai kaját sikerült találnom. Sok indiai él itt Maldív-szigeteken, nincs olyan messze India igazából. Nagyon finom, nagyon édes. Fogalmam sincs, hogy mi ez, de kurva jó. Hát ezzel be is fejezném a Maldív-szigetek utazófilm első részét, ami Maléról és a fővárosról, valamint az országról szolgáltatott különlegességeket, és remélem, hogy érdekes információkat, amiket nem tudtatok. Remélem, hogy tetszett ez a videó, további minden jót és sziasztok!